Bonjour mindenki, Laci vagyok, és üdvözlök mindenkit újra a Lecsó, Lecsó játékban. Ez a harmadik rész. Thanks for the tip. De keskerázik. Fel kell vennem az összes csillagot. 100 csillag, Jézusom. Igen, ez egy ilyen katapult-szerű. Ezt szét kell ütnünk. És ebbe is lesznek csillagok. Erre fent nincs. Nincs. Na ugye most benn vagyunk Franciaország csatornáiban. És most fogunk menni majd az étterem felé. Vagyis azt hiszem, régen játszottam vele, amire én sem emlékszem. Hú, a párizsi csatornák, Jézus. Óha, itt valamit fúrnak. Sajtunk, de jó. Ó, kötéltáncozunk, gyerekek. Igen, igen. Hajrá! Ezt nem tudjuk most felvenni. Uiiii! Hogy skerázik a kis patkány, de cuki. Hoppá, gőz. Definitely good. Igen, ugye itt kapunk már akadályokat is. És lassan a végére érünk szerintem. Vagy nem tudom. Jéppé! Ú, Jézus! Hú, itt csúszik, ez nem jó. Ui! Ajha. Igen. Jaj, de utálom a halászhálót. Igen, de megvan. Így mi? Hú, de húzatos. Oké, és most segítenünk kell a szakácsnak. Berakni, vagyis hát... Remi segít összerakni a levest. Itt oldalt látjátok, hogy hol tart. Igen, és nekem a gombokkal kell irányítanom, hogy melyik hozzávalót kell belelöknie. Kicsit nehéz közben, hogy beszélnem is kell, mert sok fele kell figyelni. Igen, répa. Fölfele. Oké, fent. És kész vagyunk vele. És akkor most... nagy valószínűséggel kicsit csúszdázni fogunk. És meg kell próbálnom összeszedni mind a 100 csillagot. Nem biztos, hogy sikerül, ezért is bocsi előre. Na szóval csúszunk. Ugye a H betűvel tudok sprintelni és itt gyorsabban csúszni. Hú, de menő, mint valami astronauta, vagy nem tudom. Nagyon bírom ezt a kis patkányt. Gyerekek, ez rohadt jó. Ezt a részt imádom ebben a játékban. Ah, na. Én is azt mondom, oh yeah. Ha nem sikerül összeszednem a csillagokat, ne kövezzetek meg, könyörgöm, én sem vagyok tökéletes. Előre is bocsi, ha mégse sikerül. Ó, na, most már biztos, hogy nem fog sikerülni. Amikor azt látjátok, hogy így... az egérkénk így elfekszik, akkor én gyorsítok rajta, szóval. És vége.
Na lássuk, mi lesz a következő pálya. 20 csillagot elhagytam. Ja igen, most fel kell jutnunk. Ja igen, ehhez kanál kell, hogy szét tudjuk ütni. Ehhez pedig csípős szósz, amit itt is meg is találunk. Igen, akkor ezt a csípős szószt... Jaj! Hoppá! Nem figyeltem! De szerencsére itt van egy sajtunk. Szóval, és most fel kell jutnunk a felszínre. És itt van Reminek az apja. Just use that nose of yours to find the other rats in the courtyard. They know all the dogs. Dogs! Great! Igen, itt is vagyunk, Remy left the simple life of their country behind him. And came to Paris. Where life is much more, how you say, complicated. Szerintem ez már a következő rész témája lesz, mivel hogy kicsit elég hosszú ez a rész, ahogy be kell jutnunk, és illetve meg kell találnunk sok mindent. Remélem tetszett ez a rész, ha tetszett, iratkozzatok fel, lájkoljatok, kommenteljetek. Tegnap, vagyis szombaton néztem, megvan a 100 feliratkozó, ezután is szeretném nektek megköszönni. Egy ideig még az az ajándék az várat magára, nagyon sajnálom. Nem készültem rá, hogy ilyen hamar összejön. Minél hamarabb megpróbálom pótolni, ezt majd úgyis észreveszitek, mert persze úgy fogom feltüntetni, hogy észrevegyétek. Remélem tetszeni fog nektek az az ajándék. Hát megpróbálom minél jobbra csinálni, már egy ideje készültem rá, csak hát túl hamar jött össze a 100 feliratkozó, nem készültem rá ennyire, hogy ilyen hamar meg lesz, előre is bocsi. Köszönöm a figyelmet, Lac voltam, minden jót, sziasztok!